Sok szeretettel köszöntök mindenkit, még mindig Barcelonában vagyunk, de most ez nem látszik, mert ez egy meeting room. A Clixnek a meeting roomja, és van előtte egy csomó Clix termék, amiket mi nagyon szeretünk a Virág Danival, mert hogy nekünk volt BlackBerry élményünk, sőt egy picit még a mai napig is van. És ezeket visszahozzák. Ugye a Clix eddig is csinált, vagy mondhatjuk azt, hogy azzal kezdte, hogy főleg iPhone-hoz készítettek QWERTY billentyűzetet, amit ilyen tokként rá lehetett tenni, de most ugye hát két irányba is tovább léptek. Mutatom azt, ami hamarabb lesz piacon. Ez egy olyan megoldás, ami ugye egy MagSafe-es, csikettes megoldással lehet csatlakoztatni hát olyan telefonokra, amin ez a lehetőség adott. Ugye itt van egy iPhone, aminél ezt tudom demonstrálni, és itt ilyenkor ez egy powerbank is, van benne egy 2000 pár 100 mAh akkumulátor, de a lényeg az, hogy ki lehet húzni innen alulról ilyenkor a billentyűzetet, és ez ráadásul ilyen több állásban megállítható, hogyha más méretű ugye a kijelződ, illetve a telefonod, és ugye távolabb van a MagSafe-es csatlakozótól az alja, tehát hogy ezt te állítod, hogy hova szeretnéd, és akkor gyakorlatilag kapsz egy billentyűzetet. Na most ezzel ugye az van, ez Bluetooth-on csatlakozik, mi azt tapasztaltuk, hogy semmiféle lag nincsen, tehát azonnal mennek át a gombnyomások a telefonra, hogyha itt nyomkorászom. Viszont ugye a billentyűzet kiosztás az ilyen fizikai gombsoroknál mindig kérdéses, és ez is ugye egy angol kiosztású billentyűzet jelenleg. Terveznek belőle más kiosztásokat, ha most ékezetet akarsz írni, akkor hosszan kell nyomnod ugye az adott karaktert, és akkor vagy az érintő kijelzőn választod ki, vagy megnyomod a hozzá kapcsolódó számgombot itt alul, és akkor tudsz ékezetes karaktert írni, illetve nyilván a prediktív szövegbe segít valamennyire. Úgyhogy ez az a termék, ami nagyon hamarosan már piacon lesz, ez május-június magasságában meg lehet rendelni online, és ez működik, és ez egy kifejezetten jópofa kis cucc. Nem minden telefon az oké, de mondjuk meg tudjuk azt mutatni, hogy itt van mondjuk egy Magic 8 Pro, és akkor arra is, hogyha van a hátvaján olyan tok, ami ilyen MagSafe, és akkor rá lehet tenni, és azon is működik. De például én próbáltam Foldable-ön, ugye itt van egy Fold 7, arra a hátuljára is rá tudom tenni, valahogy így, de hát az elég kreténül néz ki, ezen nyilván nincs szükség erre a dologra. Úgyhogy ez a kiegészítő termék. De ami viszont sokkal érdekesebb szerintem, hogy alakulóban van a Clix kommunikátor, vagyis ugye a Clixnek az első standalone saját telefonja, ami hát visszahozza a BlackBerry életérzést, de hát nyilván Android alapokon. Ez, mint látjátok, egy nagyon jó méretű androidos készülék, teljes QWERTY gombsorral, ami touch sensitive is, tehát hogy ezzel navigálni is tudsz, hogyha húzigálod az ujjadat a gombsoron. És egyébként pedig tele van tömve mindenféle jópofa dologgal, amik főleg szoftveresek, de maga a hardware is abból a szempontból kellemes, hogy van rajta például jack csatlakozó, azt már lehet látni, egy kamera van a hátlapon, új lemondatolvasó van itt oldalt, és ez az új lemondatolvasó egyébként, ez egy értesítési LED-ként is funkcionál, ez egy RGB LED, bármilyen kontakthoz, meg eseményhez különböző színeket tudsz hozzáállítani, és akkor itt jelzi neked, hogyha történik valami. Van rajta a klasszikus némító kapcsoló a másik oldalon, tehát hogy tényleg azok a dolgok vannak rajta, amiket úgy megszoktunk így a 10-15 év távlatából, és mostanra kezdenek kikopni az okostelefonokból, és a Clix visszapróbálja ezeket hozni. Na de ugye az a kérdés, hogy milyen lesz a szoftver, mert hát ugye ezek még dummy-k, és Q2-ben lesznek majd piacon valószínűleg. Egyelőre van egy bevezetési ár előrendelőknek, ami $400, de amikor ténylegesen piacra kerül a két készülék, akkor $500 lesz az ára. Szóval, hogyha valaki kedvet kapott hozzá, az már most rendelje elő, és tudunk mutatni már szoftvert, mert a Clix csinált egy olyan verziót, amit meg lehet nézni egy már működő telefonon, és ezt mindjárt bemutatom. Szóval mivel ennek a készüléknek a kijelző felbontása meg aránya az nagyon hasonló ahhoz, mint ami majd a Clixen lesz, ezért aztán a szoftveres interfészt hát szőrmentén meg tudjuk mutatni, mert hát ugye ez már egy működő fiók, ami itt benne van, a Clix munkatársának fiókja, de látjátok, hogy a kezdő oldal is úgy van összeállítva, hogy már is jönnek az üzenetek, és azért ez az animáció, ahol így a kontaktok között tudsz szaladgálni, ez elképesztően jól néz ki, és természetesen ilyen swipe-os módszerrel lehet bemenni az üzenetekbe, válaszolgatni, és ugye ezen a kijelzőn, ugye itt a kijelzőn swipe-olsz, de magán a Clix kommunikátoron, tehát a végleges telefonon, majd fogsz tudni swipe-olni a billentyűzeten is. Ez ugye nem egy olyan telefon, amin van ilyen billentyűzet, hanem itt a kijelzőnek a gesztusaival, de alapvetően egy ilyen
nagyon gyors, nagyon fluid, nagyon összeszedett rendszer, ahol nem csak azt tudod megcsinálni, hogy az összes üzenetet kezeled egy helyen, hanem azt is meg tudod csinálni, hogyha mondjuk van egy olyan kontaktod, vagy egy chat threaded, ami fontos neked, hogy mindig lássad, hogy mi zajlik benne, akkor azokat ki tudod pinnelni például a főoldalra, és akkor az fixen ott van a főoldalon, és látod, hogyha van benne új üzenet, vagy új e-mail, vagy új értesítés. Szóval, hogy a Clicks rendszer az már ezen a telefonon van tesztelve, és majd ugyanez a layout fog rákerülni a Clicks kommunikátorokra is, amikor azok megjelennek. Sőt, nekünk azt mondták, hogy én vélelmeztem, hogy ez egy nagyon gyors hardware, ami ebben a telefonban van, gyorsabb, mint ami a Clicksben lesz, hogy talán ez nem lesz olyan fluid majd a Clicksen, de azt mondták, hogy még jobban lesz optimalizálva a végleges hardware-re a Clicksen szoftver, és még fluidabbul, még gördülékenyben fog futni, szóval valószínűleg egy egészen más és egy teljesen jópofa felhasználó élmény keletkezik majd belőle. A kommunikátorokban levő Dimensity chipset, MediaTek chipset, az nem igazából nem a 8300-as, hanem annak az IoT verziója, ami azért fontos, mert hosszabb ideig tud terméktámogatást kapni. Most azt mondták a Clicksnél, hogy Android 20-ig biztos kap frissítéseket, és még további 2 évig fog kapni security patcheket, szóval egy relatív hosszú terméktámogatással lehet számolni. Szóval ez a Clicks jelenlegi helyzete a kommunikátorral, a MagSafe-es billentyűzettel, és ugye a szoftverrel, amit be tudtam mutatni ezen a készüléken. Úgyhogy mi nagyon várjuk a második fél évet, hogy ezek ténylegesen elkészüljenek, ki lehessen őket próbálni, piacra kerüljenek, és legyen velük nem csak nekünk első kézből tapasztalatunk, hanem azoknak is, akik előrendelték a terméket, mert nincsenek kevesen. Ennyi fér bele ebbe a videóba, nagyon szépen köszönjük a figyelmet, ha szeretnél még hasonlókat látni ezen a csatornán, akkor légy szíves, nyomd meg a feliratkozás gombokat, ha pedig már egyiket is fel voltál iratkozva, akkor tökre köszönjük, hogy ezt is megnézted, találkozunk nagyon hamarosan, sziasztok!